Sziasztok! Több mint egy éve vásároltam meg ezt az Ender 3 V3 ESE 3D nyomtatót, amivel beleugrottam én a 3D nyomtatás világába, és mivel már az elmúlt egy év során azért elég sok filament lefolyt ezen a hotenden, úgy gondoltam, hogy érdemes lenne egy update videót csinálni erről, úgyhogy most ennek az egy évnek a összegzését szeretném itt nektek elmondani. Csapjunk is bele! Kezdeném talán onnan, hogy amikor én megvásároltam ezt a nyomtatót, akkor nagyon sokan óva intettek egyrészt a Creality, másrészt az Ender szériájától ennek a gyártónak, mondván, hogy ezek a nyomtatók, ezek ilyen szabadidő nyomtatók, tehát az összes szabadidő rá fog menni, hogy azzal normálisan tudjál nyomtatni. Az utánaolvasgatások és az információk alapján döntöttem mégis úgy, hogy én ezt a nyomtatót fogom megvásárolni, mint kezdő nyomtató. Ez bár ugyanúgy az Ender szériának a nyomtatója, attól függetlenül lényeges különbségek vannak az első szériás Ender nyomtatók és az Ender 3 V3 között, illetve a V3 ESE között, mert ennek is van most már több válfaja, és igazat megvalva ez az Ender 3 V3 nyomtatóknak a legalja. Minőségben, tudásban és minden egyébben. Ettől függetlenül úgy gondolom, hogy kezdő nyomtatónak ez egy egész jó vétel, és így egy év táblatából is azt tudom mondani, vagy azt merem mondani, azért van benne néhány száz óra nyomtatás, hogy ez egy jó vétel volt ez a nyomtató, és nem bántam meg a vásárlását, de hogy miért is nem, azt úgy gondolom, hogy ha itt ránéztek a képre, akkor látható, hogy azért nem egy-két dolog ki lett már ezzel nyomtatva. Talán kezdjük is a legnagyobb tárgyal, ami ezen a nyomtatón készült. Ez egy mandó sisak, ami 80%-os méretarányba került kinyomtatásra, tehát ez nem jó a fejemre, meg egy gyerek fejére se, esetleg egy csecsemőjére. De ez volt az első olyan nagyobb tárgy, ami kikerült a nyomtatóból, ez egy darabban készült. Nyilván le van már festve, tehát ez látható, de a minőségével kapcsolatosan nem volt különösebb problémám. Tovább haladva és szintén a nagyobb tárgyaknál maradva, megint csak egy sisak, ezt már láthattátok egy másik videómba, ez pedig a Daft Punk egyik előadójának, illetve egyik tagjának a sisakjának a replikája. Ez 6 darabból készült el. Amit érdemes tudni róla, hogy a 6 darab összeragasztása után még belülről ez forrasztópálkával, illetve egy filament szállal össze lett forrasztva, tehát ez strukturálisan ez egy elég masszív darab. A lencséjével eléggé meggyűlt a bajunk, a Zoli barátom, aki grafikus, az ő segítségével varázsoltuk rá, hát ezzel elég rendesen megszenvedtünk, tehát ez nem egy órás nyomtatás volt, azt érdemes tudni, ebbe talán ilyen 40-50 óra nyomtatás van benne ebbe az egész sisakba, és még az eredeti modellt egy minimálisan módosítottam is, hogy az álla az megfelelőképpen felfeküdjön a tárlapra, mert az nem volt megfelelő, úgyhogy azt lenyestem, és úgy került pozícionálásra, de szerintem ez egy egészen jól sikerült darab, egy céges farsangi rendezvényen használtam ezt. Mint azt már az előző bemutató videóban említettem, én nem kifejezetten ilyen sisakoknak a nyomtatására szerettem volna elsődlegesen használni ezt a nyomtatót, hanem funkcionális dolgoknak a nyomtatására, illetve szerettem volna belekezdeni, belefogni egy kicsit a 3D tervezésbe is, nyilván nem hardcore módon, de szerettem volna némi képet kapni róla, illetve némi tudást elsajátítani ennek a 3D nyomtatónak a révén, és így került a képbe például ez egy hintaágy árnyékolójának a konzolja, ami eltörött, és ehelyett nyomtattam én egy ilyet, ami már azóta szintén eltörött, de ez még egy kezdetleges tervezés volt igazából. Ez PLA alapanyagból került kinyomtatásra, ami nem kifejezetten outdoor használatra való, az UV-t nem nagyon szereti, sem a hőt. Ennek nem sok időt jósoltam. Ugyanakkor ez a darab, ez attól tört el, hogy olyan stabilra sikerült ez az egész, hogy ennél fogva felborította egy nagyobb szél ezt az egész hintaágyat,
és ahogy ráesett a hintaágy, az törte el ezt itt. Ezt követően egyébként továbbfejlesztettem ezt a dizájnt. Itt látható, hogy ez már egy kicsit szebb forma, ez még egy ilyen kezdetleges dolog, úgymond, tehát ez egy ilyen prototípusa annak, amivé továbbfejlődött, és ez már PETG alapanyagból került kinyomtatásra, ami jóval masszívabb, jóval strapabíróbb, és későbbiekben erre lett lecserélve mind a két oldalon, azóta is tökéletesen funkcionál. Ha a funkcionális dolgoknál maradunk, akkor a videózással kapcsolatosan a mindenféle kamerás kiegészítő, GoPro tartó, a DJI és GoPro tesztjéhez például egy ilyen közösítő talp, amivel egyszerre két GoPro-t, illetve két akciókamerát is tudok használni, és ezeket párhuzamosan le tudom tesztelni. Illetve, amit már nagyon régóta használok, az ez a telefontartó, ami GoPro és telefontartó egy ilyen moduláris kialakítású, tök jó, lehet horizontálisan, vertikálisan használni, és egy ilyen van nekem a bringán is, és azt használom a Zwiftezés közben, oda van betéve nekem a telefon. Ennek minden egyes része műanyagból készült, az utolsó csavarig, tökéletesen funkcionál. Ezt nyomtattam PLA-ból is, van bent nekem a munkahelyen is egy, illetve itthon is van több darab. Ez nagyon praktikus, bele tudom állítani magát a telefont, és akkor az asztalon tökéletesen jól el van. Lehet rajta nézni az egérmozit, lehet rajta dolgozni, stb. Úgyhogy ez egy tök jó funkcionális dizájn, és ezeket le lehet tölteni ugye az internetről, van egy csomó ingyenes és csomó fizetős oldal, ahonnan ezeket a dizájnokat le lehet tölteni, valamint ezeket a dizájnokat lehet customizálni, saját magadnak lehet módosítani is. Talán egy kicsit menjünk át arra a témára, hogy ezekhez a tárgyakhoz, ugye beszéltem már róla, hogy PLA, PETG, hogy én milyen filamenteket használtam, mert ebből is sok ember sok mindent féleképpen használ. Nos, a PLA-ból, amit először nyomtattam, ugye ez a Mandó sisak, ez a 3D Jake-nek az Eco PLA-jából volt, nem egy jó választás szerintem, nem igazán vált be, nem volt vele különösebb gond, tehát nem okozott semmilyen problémát a nyomtatásoknál, de nem szép a nyomat, amit készült vele. Ami dekorációs célból mindenféle ilyen karácsonyfára, meg asztalra dísz, ilyesmi, arra az Erionnak a kétszínű Silk PLA-ját használom. Ezt én nagyon szeretem, ez szerintem egy csudi klassz, nagyon szép fényes, ilyen selyemfényű filament, és ami nem utolsó szempont, hogy ezt ilyen filamentkóstoló verzióba úgymond meg lehet kapni, tehát 4 különböző színt tudunk megvásárolni, ilyen 250 g-os spulnin, és különböző színeket tudunk így kipróbálni. Jó lenne, hogyha több gyártó is csinálna ilyet. És így az év során, amiből a legtöbbet elhasználtam, illetve amivel a legtöbbet nyomtattam, az nem más, mint ez a GST 3D márkájú PLA Plus filament. Ezt itt Magyarországon is be lehet szerezni. Szép színek vannak, nincs olyan nagy választék színekben, mint mondjuk egy Erionnál. Nagyon könnyen nyomtatható, nagyon jó tartós, úgyhogy ezt merem ajánlani. Én nekem ezzel nagyon jók a tapasztalataim, ezzel a géppel. Standard módon 205 fokon, 60-as beddel nyomtatom, és teljesen jó. Például ő ebből a filamentből készült. Ez egyébként egy vonóhorog kupak lesz. A GST 3D-nek a filamentjéből használom ugyanúgy a PETG-t, tehát az is nagyon jó. Szerintem nagyon szépen nyomtatható. Ez egy kicsit fényesebb, mint a PLA, de nagyon jól, nagyon szépen nyomtatható és tök stabil. A Go 3D-nek próbáltam még a filamentjeit, azok hát ilyen maradhat kategória, és az Erionnál maradva én szeretek még TPU-ból is nyomtatni dolgokat, például
ez a rugalmas TPU anyagból nyomtattam ezt a jó kis tokot ehhez a SOG Multitoolhoz, aminek az oldalában mindenféle biteket lehet behelyezni. Ez is tök jó, ez is Erion filament, illetve az új Action 5-ösre nyomtattam kifejezetten egy ilyen objektív vagy lencsevédő sapkát, ezt is szintén ebből az Erion TPU-ból nyomtattam, nagyon szépen nyomtatható és teljesen jó. És ha már a filamentekről beszéltünk, akkor érdemes néhány szót ejteni azoknak a minőségét befolyásoló tényezőkről, mint például a páratartalom. Sokan javasolnak filamentszárítót, ami nekem személy szerint nincsen, viszont próbálok vigyázni arra, hogy a filamentjeim ne legyenek olyan sokat párás közegbe, ezért, mint láthatjátok, ez is ilyen vákuumcsomagolásban van, és hogy ezt hogyan is csinálom. Nos, az AliExpressen meg mindenhol máshol egy csomó helyen lehet kapni ilyen vákuumozható zacskókat, aminek itt a szélén találunk egy darab szelepet, és egy ilyen vákuumpumpával, illetve vákuumszivattyúval ki lehet szivattyúzni belőle a levegőt. Létezik ez elektromos verzióban, ez manuális, de teljesen el lehet ezzel lenni, és ezzel így biztosítani tudjuk azt, hogy ne párásodjon be, ne szívja meg magát párával a filament. Ha ez mégis előfordul, és elkezd szálkásan, szálasan nyomtatni a nyomtató, akkor én azt szoktam csinálni, ez ilyen redneck módszer, hogy berakom a sütőbe 1-2 órára, forró levegő keverésre, egy 50 fokra, 55 fokra, és utána kezdek el vele nyomtatni, de azt kell mondjam, hogy olyan nagyon nagy problémám még a filament nedvesedéssel hála Istennek nem volt. És ha már itt a problémáknál tartunk, akkor térjünk is át arra, hogy milyen problémáim, illetve milyen gondjaim akadtak ezzel a géppel, illetve azokat hogyan orvosoltam. Elsődlegesen, ami problémába ütköztem, az a nyomtató lap volt, illetve a nyomtató lapot kellett cserélnem. Ez egy user hiba, hogy rosszul állítottam be, illetve rosszul állítottam le a nyomtatót. Ennek következtében, amikor csinált egy home-ot, rossz helyről vette a pozíciót, mivel nem volt rajta a nyomtatólap, és utána, amikor visszahelyeztem a nyomtatólapot és elkezdtem volna nyomtatni, akkor természetesen rossz pozícióban volt a nyomtató, és nem tudom mennyire látszik, majd rakok fel róla képet vagy videót, hogy a közepébe is, illetve a szélébe is belehúzott egy jó mély csíkot, úgyhogy ez egy egyértelműen felhasználói hiba volt, és cserélnem kellett ezt a nyomtatólapot. Viszont szerencse, hogy ezek a nyomtatólapok elég széles körben, nagyon olcsón, viszonylag olcsón hozzáférhetőek, tehát ilyen 3-tól 6000 forintig rengetegféle verziót lehet kapni, attól függően, hogy kinek milyen célja van ezzel a nyomtatólappal. Én is vettem például olyan nyomtatólapot, amin ilyen hologramos effekt van, és így a nyomatnak az aljára egy ilyen hologramos effektet fog rakni a nyomtató. Sokaktól hallottam, hogy ragasztózni kell, hajlakozni kell a nyomtatólapot, mert júj, fel fog jönni róla a portéka, amit nyomtatunk rá. Semmilyen gondom nem volt még eddig, lekopogom. Nem használtam sose semmilyen ragasztót és semmilyen adalékanyagot annak érdekében, hogy ráragadjon a nyomat. Tök egyszerűen mosogatószeres víz, körömkefe, azzal megdörzsöltem, megszáradt, és onnantól kezdve tökéletesen működött a lap. Azt viszont érdemes figyelembe venni, hogy ha lapot cserélünk rajta, annak lehet más a vastagsága, ezért egy automatikus kalibrációt érdemes rajta végigfuttatni. A nyomtató lapnak a pozícionálása az tök egyértelmű, egyszerű, mivel vannak benne ilyen felhelyezés segítő kivágások, illetve mágneses maga a lap, úgyhogy a helyére cuppan és nincsen vele semmi dolgunk. A V3-esével kapcsolatosan felszokott merülni az a probléma, hogy ez a felső keret, illetve ez a filament tartó, ami rajta van, ez eléggé instabil, és a derékszöget nem feltétlenül tartja a tárgylaphoz képest. Most ehhez is lehet mindenféle nyomtatott és egyéb ilyen utángyártott dolgot kapni, amivel ki lehet merevíteni magát ezt a felső keretet. Megmondom őszintén, nekem ezzel sem volt semmi problémám eddig se. A felső filament tartót azt egyébként érdemes áthelyezni oldalra. Én még ezt nem csináltam meg, de ehhez is lehet kapni egy talpat, amivel simán innen le tudjuk szedni, és ide oldalra tudjuk helyezni.
Ennek ugye az az értelme, hogyha az 1 kiló súly az nem itt a tetején lóg ennek a keretnek, és húzza be magát a filamentet, akkor nem fogja rángatni magát a keretet, hogyha esetleg elakad rajta valamennyire a filament, valamiért nem görög. De én ezt a felső spulnit, ezt szilikonsprével meg szoktam fújni, át szoktam törölni, illetve lehet kapni rá csapágyazott görgőt is, amivel megint csak lehet segíteni ezen a problémán. A fej és a tárgylap mozgatásával kapcsolatosan semmilyen motorikus, mechanikus problémám nem volt. Amiben viszont még belefutottam, ami szintén egy user hiba volt, az az, hogy az extrudert, illetve a hotendet is én cseréltem. Ez nem lett volna feltétlenül indokolt, egy rossz filament csere miatt, amikor rosszul vettem ki belőle a filamentet, akkor valami szétugrott az extruderbe. Pánikszerűen rendeltem is egy extrudert, illetve egy hotendet, mivel a kettő együtt körülbelül 6000 forintba került. Ezeknek a műveleteknek az elvégzése egyébként nagyon egyszerű, és a Creality-nek a YouTube csatornáján van fent egy szakajtó szervizmanuál, ahol megmutatják, hogy hogyan kell ezeket kicserélni, úgyhogy nem egy ördöngőség. Ami még esetleg érdekes, hogy a tárgyhűtés, az oldalsó ventilátor, az nem annyira acélos, és ezt több helyen megjegyezték. Ennek a javítására már többen csináltak 3D modellt, amivel optimalizálták a fúvókát, amivel a tárgyat lehet hűteni, illetve ilyen tuning ventilátorokat is lehet hozzá kapni. Én megmondom őszintén, ezzel a hibával, hogy nem megfelelő a tárgyhűtés, ezzel most nyáron találkoztam, illetve most nyáron szembesültem. Éppen egy GoPro-nak csináltam tokot az egyik ismerősnek, és akkor futottam bele abba, hogy veszett módon elkezdett szálazni a nyomtató, elkezdte húzni a szálat. Az volt az orvoslás, hogy mellé tettem egy egyszerű ilyen kétventilátoros laptophűtőt, és abba a nyári ilyen 35 fokos melegbe, amikor itt ebbe a garázsba azért eléggé hőség tud lenni, akkor ez nagyon sokat segített, és eléggé tisztán jött ki a nyomat. Úgyhogy összességében ennyi hibával szembesültem a nyomtató használata közben. Én úgy gondolom, hogy jelen pillanatban, hogyha ebből a nyomtatóból másikba szeretnék átugrani, nem feltétlenül lenne érdemes ezt eladnom, tehát lehet, hogy megtartanám, mint második nyomtatónak. Összességében úgy gondolom, hogy nem bántam meg ennek a nyomtatónak a vásárlását, és beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Úgy gondolom, hogy házi használatra, az általam bemutatott dolgokra látható, hogy milyen minőségben, illetve milyen széles körben használható. Figyelembe kell venni a nyomtatónak a képességeit és annak a korlátait. Remélem, hogy tudtam valami érdekeset, hasznosat mondani. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!